Elkezdtem itt nézni az ivararányt, szokás, teljesen a szokásos, el kell, hogy mondjam, tehát ez szokott lenni. Évek óta járom az országot az előadásaimmal, és egészen csekély mennyiségű férfi és sok nőnemű. Hadd kérjem meg, hogy tegyétek már meg, mert hogy lakik bennem egy statisztikus Klára, Clarissa, ékesen pontos, ilyen a szája. Nagyon szigorú teremtés, tehát, hogy Klárika azt kéri, hogy jelentkezzenek a hímneműek, férfiak, férfi lehetőségek. Nem, jó. Igen, még több is, mint ami szokott lenni, de hát azért köszönöm, nagyon drágák vagytok, de azért látjátok, hogy jóval több a nő. Mindig meg szoktam kérdezni a művelődési házban, ahol többnyire az előadásaim vannak, a vezetőt, hogy ez szokott máskor is lenni, és mondták, hogy igen, azt figyelték meg, hogy 20%-ban férfiak, maximum 20%-ban, 80%-ban nők érkeznek kulturális eseményre, önképző programokra, teljesen mindegy, hogy önismereti előadásra, vagy musical estre, vagy előadói estre, vagy színházba, és a maradék 20% férfi sokszor azért, mert a felesége magával hozza, kérem szépen. Na, de most nem ez a téma, mert hogy erről írtam egy külön könyvet, és mint egy jó ilyen telesopos reklám. Mutatom is, új egyensúly, fordulópont a férfinő viszonyában. Ott foglalkozok ezzel a megváltozott férfinői kapcsolati és szerepmintával. De a mai téma, a kódoljuk egymást, tehát fejtsük meg egymást nyelvét, azért, hogy jobban megértsük egymást, és miért értsük meg egymást jobban, hogy minél kevesebb energia menjen el játszmára. Ne folyjon el az energia, hanem valóban egy közös fejlődés legyen, egy közös nyelvet beszélhessünk. Annyit elmesélnék a saját ide vonatkozó vagy ez irányú munkáimról, hogy most már 9 éve dolgozom, 10. éve idén beléptem a 10. éve a Nőklapja Caféban, és majdnem 7 éven keresztül válaszoltam panaszkodó nőknek, 99,9%-ban nőknek, 2 évig a Nőklapján is, 4000 levélre válaszoltam. És ez a bennem levő Klárika egy idő után arra volt kíváncsi, hogy mik a típus problémák. Tehát mi az, ami a legtöbbször jön most a 21. században, mivel küzdenek leginkább a nők, és mit gondoltok, mi van a toplistás vastagon, a toplistás első helyen, mint probléma? Van pasim? Nincs pasim. Hát ez, lányok, asszonyok. Ebben a problémában vastagon, de nagyon vastagon ott van a kommunikáció. Azt, hogy tulajdonképpen teljesen mások vagyunk, és azt gondoljuk, hogy a másik is úgy kommunikál, mint mi, és hogy értenie kellene minket. 4 szempontot vettem, ebből 2 kifejezetten a nemekre vonatkozik, hogy megértsük azt, hogy miért beszélünk, miért kommunikálunk másképpen, mert nyilván a kommunikációnak a verbális része az csak egy pici töredék a kommunikációból. Én azért beleveszek más kommunikációs megnyilvánulásokat is, de legfőképp egyébként a verbálisnál fogok maradni. Tehát 4 szempontot találtam, ami nagyon-nagyon meghatározza azt, hogy miért nem értjük egymást, és miért kommunikálunk másképpen. Ebből 2 a nemekre is vonatkozik, 2 pedig nagy általánosságban bárkire. Az egyik kultúra közi kommunikáció, ezt a kifejezést egyébként nem én találtam ki, hanem Amerikában a legnagyobb ilyen kommunikációs szakértőnek, a Deborah Tannen nevű hölgyet tartják, aki a Nyitott Könyvműhely Párbeszéd Miért hallgat a férfi, miért beszél a nő című könyvét írta. Ez az ő kifejezése, én ezt egy picit kitágítom másra is, mert ő végül azt boncolgatja majdnem végig a könyvben, hogy a kultúra közti kommunikációt ugye meghatározza az, hogy alapvetően az a kultúra, amiben élsz, a férfi és a nő egymáshoz való viszonyulása milyen. Hát logikus, józan parasztésszel olyannak úgy fogok beszélni a másikkal, amilyennek látom. Hey, paraszt, melyik út vezet Budára? És akkor megemelte Toldi ugye a nagy suhányos petrencét, azonnal másképpen beszéltek vele, hogy ők megérezték az őserőt. Tehát amilyennek látod, úgy kezdesz el vele kommunikálni, amilyen képed van róla. Erre van egy mai példám. Nem részletezem, a városi lakás, az egykori leánylakás, amiből kifurtak a gyerekeim, mindegy.
kellett az éves parkolómatrica, így is csoda, hogy el tudtam márciusig húzni. A lényeg az, hogy megyek az önkormányzatra, hogy asszertív kommunikációval kiharcoljam a kis éves parkolási lehetőségemet, és a 8. kerületi Boros utcai önkormányzat előtt látom ott a csomó parkolóhely, állok be az egyikbe. Jön a testőr, vagy hogy hívják ezt, security, parkoló, nem, aki ott vigyáz az egész rendszerre, és habzó szájjal, itt ide csak az itt önkormányzati dolgozók állhatnak be! Jó, mondom, leveszem a szemüvegemet, kikukkantom, mondom, elnézést kérek, akkor mondom, mit javasol, hol van legközelebb parkoló? Ó, művésznő, drága, hát itt van balra, félre téve, hát a vendég, a kedves, exkluzív vendégeknek. Én átvált tegezésbe. Egyébként én olyan vagyok, mint te. Én is úgy szeretem a szexet, meg én is úgy, jó, kimondom. Én is olyan vagyok, mint te, olyan őszinte. Tehát így hálás is voltam neki, hogy ma hozott nekem egy ilyen kedves példát, tehát, hogy úgy kommunikálunk a másikkal, amilyennek látjuk. Egészen más volt a adjon Isten, fogadj Isten, amikor rájött, hogy én vagyok én. Mondjuk amikor még nagyon göndörebb volt a hajam, de most már el is bújtam egy kicsit, ezt nem akartam már, akkor állandóan azt éreztem, hogy Úristen, én egy somakkép reakcióban vagyok folyamatosan, amit ők kialakítanak rólam, és ezt egy kicsit ebből fel akartam lélegezni, de most nem ez a téma, hanem a kultúra közi kommunikáció, ami ugye azt jelenti, hogyan látja a férfi a nőt, a nő a férfit. És bizony, gondolhatjátok, hogy mi határozta meg ezt a kommunikációt vastagon az elmúlt, vegyük azt, hogy 2000 évben, akár tovább is visszamehetünk, a patriarchális szemlélet. Ami tulajdonképpen most húzott ki, most lett vége. Sőt, van, ahol nagyon is tartja magát. A romáknál én lejárok most már több mint 4 éve Ószthétes telepre, ha hallottatok a Bódis Krisztának a programjáról, ami egy fantasztikus modellprogram, egy igen komoly kérdésben próbál ő megoldást találni, hogy lehet a romákat felemelni. Hát jó, persze, ha ezzel azt mondom, hogy felemelni, akkor ezzel azt mondom, hogy akkor lent vannak. Hó, ez már rasszizmus, hó, rosszul fejeztem ki magam, Istenem, a szavakba belebonyolódunk. No, a lényeg az, hogy általa megismertem egészen közelről, hogy hogy élnek a tradícióban levő, a hagyománytartó romák. Tehát nem azok, akik a nyolckeres városi, hanem akik vidéken. És ott még mindig olyan szinten működik a patriarchális szemlélet, ami számunkra már egy ilyen középkori maradvány. Tehát ha a férfiak összeülnek és beszélgetnek, egyrészt oda a nő csak akkor teheti be a lábát, ha funkciója van. Vagyis kaját viszel, vagy piát. Egyébként meg mi dolgod lenne ott? És még az asszonyok is mondják egymás között, hogy hát ott lóról beszélnek, pénzről beszélnek, nőről, hát mi keresni valóm nekem ott? Csak hogy ezáltal ők nem is kommunikálnak csak férfiakkal, csak a férjükkel, akit megismernek többnyire 14 évesen, az apjukkal, ha van öcsük, bátyjuk, még a rokonság, a rokon férfiak, és tisztességes nő nem kommunikál más idegen férfivel, aki nem a családhoz tartozik. Tehát ha azt nem veszem a kommunikációnak, hogy kérek, hozzák a parizert a férfi eladótól. Tehát funkción kívül csak ugyan beszélgetünk. És ebben nőttek föl az anyáink, nagyanyáink, dédanyáink, ükanyáink, mert egy tisztességes nő, kérem, az nem kokettál mindenféle férfivel. És pont ezért a nyári önismereti táboraimban az első 2 évben be is vettem azt feladatnak, az 1 hét alatt, hogy kommunikálj úgy férfivel, hogy te kezdeményezel, figyeld meg a motivációdat, figyeld meg azt, hogy zavar-e a beszélgetésben az, hogy ő himnemű, mert hogy végül is, ha belegondolunk abba, hogy hány
férfi iránt érzünk szexuális vágyat, akivel találkozunk, beleértve a portást, a mozigépészt, a parkolóőrt, a mindenkit, hát akkor szerintem valami 0,00, tehát ezrelék. Nem azért, mert ilyen hervatag a kanállomány, amiről lehetne külön beszélni, hanem azért, mert azért az a kölcsönös szikra és kémia azért az nem jön két percenként, drágáim. Akármilyen nyitottan lobog az ember, lehet, hogy néha egyébként pont azért nem jön, mert túl nyitottan lobog, na de ez másik téma, nem csatangolunk el. Tehát a lényeg az, hogy abszolút megláttam a romáknál azt, ami a tipikus, klasszikus, patriarchális férfinő egymáshoz viszonyulást jellemezte évszázadokon keresztül. És ezügyben ajánlok egy fantasztikus könyvet, ami egy néprajzi gyöngyszem, Kocsis Rózsi egy asszony életútja, erdélyi gondolat kiadó adta ki. Egy grafomán parasztasszony a múlt század közepén leírta azt, hogy ők asszonyok hogyan élték meg ezt a patriarchális tűrjél, viseljél létállapotot, mert azt tudjátok, hogy ez volt a jelszó, hogy asszonynak hallgassa neve, illetve tűrjél, viseljél. És azt írta a Kocsis Rózsi, hogy még ők maguk asszonyok is úgy gondolkodtak egymás felől, hogy az a nő, amelyik nem tud tűrni, viselni, az nem elég erős. Gondolhatjátok, hogy mi erő felhalmozódott bennünk. Ho-ho. Amerikában erre van is egy kifejezés, a nők törnek föl, mint az olaj. No, de ebben most nem megyünk bele, hanem még mindig ott tartunk, hogy meghatározza a kommunikációnkat az, hogy az a kultúra, amiben felnőttünk, hogyan láttatja a másikat. Elhoztam nektek egy végtelenül tanulságos kis idézetet, bizonyára mindenki ismeri, mert ez alap-alap könyv, Vörös Sándor a Teljesség felé című fantasztikus, esszenciális bölcseletét, ám ő is ember, és mint minden ember, most nem azt mondom, hogy téved, hanem nem kell minden, azért, mert valaki zseniális, nem kell mindent elfogadni tőle, sőt, tovább megyek, hogy szerintem, ha valaki önazonos, nem fogsz találni még egy embert ezen a földgolyón, akármilyen nagy gurú és fantasztikus tudású és zseniális legyen, akivel 100%-osan mindenben egyetértesz. Mert mindenki a maga pozíciójából, a maga egyedüli és egyszeri lényéből látja a világot. Tehát mindenkinek megvan úgymond a maga igazsága. Tehát végtelen tiszteltem a Vörös Sándor felé, de ahogy a nőkről ír, ez tipikus patriarchális. És a mestere, akinek ajánlja is a könyvet, Hanvas Béla, dettó így gondolkodott a nőkről. És hozzáfűzöm még, hogy a zseniális Márai Sándor a Füves könyvben is hasonló módon ír rólunk, olvasom. Ahogy a női test és a férfi test kiegészítésre szorul, épít csonka a nő lélek és a férfi lélek. A nő nem ismeri a világosságot, a férfi nem ismeri a meleget. A nőből hiányzik az igazi teremtő erő, persze holdják ki 9 hónapig egy gyereket, utána szoktas drágám. A férfiből az igazi éltető erő. A nő, ha az emberiség maradandó kincse felé törekszik, csak azt fogja belőle igazán, ami benne mozgalmas, eleven pezsgésű, eseményszerű, a teremtés templomát úgy tekinti, mint egy uzsonnázó helyet, pletykasarkot. 700 év telt el a Bolognai Egyetem megnyílása után, hogy nő takarításon kívül más funkcióval betette a lábát. Erről tudtatok? 700 évig nem tehette be nő, mert most nem jut eszembe annak a francia tudósnak a neve, aki például be is bizonyította, itt van 19. század vége, 20. század eleje, Gustave Le Bon, aki szerint a nő agya méretben közelebb áll a gorilláéhoz, mint a férfihoz. Tehát, hogy konkrétan most érted, ebből az attitűdből hogyan kommunikálj egy nővel? Egy ilyen, jó, mosni tud, meg gyereket szülni, meg van az ő dolga, de hát azért szellemileg, hát azért nagyon kevéske, ugye, nő. Az első nagy lánynevelés irodalom a Fénelon nevéhez köthető, hát konkrétan bicska nyitogató gyerekek. Szóval ott le van írva, hogy nem vagyunk alkalmasak a biológia, a földrajz tanulására, stb. És most nem hevítem magam tovább, mert mindennek így kellett lennie.
Tehát nem gondolom azt, hogy az univerzumban vannak véletlenek, és nyilván volt matriarchális időszak, sőt most is vannak matriarchális helyek, picikék, például Észak-Kínában a maszájok, ahol abszolút kőkemény matriarchális társadalom működik, hanem hullámzás van, és ezt a hullámot is meg kellett élni, aminek már eljutottunk a fordulópontjához, olyannyira, hogyha már itt a tudástanulás nő megítélésnél járunk, konkrét adatokat mondok, jelenleg Magyarországon a felsőoktatásban egyetemen tanulók 64%-a nő, ez az elmúlt 10 éves adat, és mindenütt a lányok a jobb tanulók. Középiskolában, általános iskolában, felsőoktatásban ismerős a mondás, hogy ó, a lánykával nincs baj, ez olyan kis szorgalmas. Hát a fiú lustácska, ő nem tanul olyan jól. Mert olyan zsigerileg, generációsan éhezett ki a nő a tudásra, és még sorolhatnám tanulásra, önmegvalósításra, önkifejezésre, szabadságra és minőségi szexre, de ez nem tartozik most a témához, hogy egyszerűen már ezt nem lehet ezt a... atomi, mondom, mint az olaj feljövő elementáris folyamatot lenyomni. Nem is kell. No, de még mindig ott van a kommunikációban az, hogy a nő nő, a férfi férfi. Több üzletasszony barátnőm is van. És rendszeresen elmondják azt, hogy igen, éreztetik velük az üzleti tárgyaláson, hogy jó, hát aranyos és itt van, de hogy éreztetik, hogy neki többe, ahogy érzi, hogy neki, mint nő, többet kell lerakni az asztalra, logikusabban kell fogalmaznia, tisztábban, na mondjuk ez rá is fér a nőre, ezt majd kifejtem, mert azért csatangolunk rendesen, na de ennek is megvan az oka, mert hogy a kultúra közi és vagy kulturális különbség az az egyik, a másik mindjárt rátérek a hormonális agyi, mert a hormon határozza meg az agyak minőségét, egyáltalán milyen agyunk lesz. A pszichés különbség, a pszichés meghatározása is van a kommunikációnak, és a szerepszituáció is meghatározza a kommunikációt. Ezekre mindjárt röviden kitérek. Tehát röviden még befejezve ezt a egyébként önmagában megérne egy előadást, ez a hogyan határozza meg az, hogy milyen szempontból ítéled meg, tehát a patriarchális lét, illetve annak a lecsengése, a nemek egymáshoz való kommunikációját. Biztos tudjátok, hogy arab országokban például úgy gondolják, hogy aki nőnek születik, előző életében annyi bűnt követett el, hogy most ez a büntetése, és egyes vad iszlámok megtehetik azt jogilag, tehát semmiféle retorzió nincs, ha sósabban lelocsolja a feleségét bármilyen beszólásért, vagy levágja az orrát, most ez a trend. Ha beütitek keresőbe így, hogy iszlámok, sósav, orlevágás, ezt a három szót, így döbbenetes képsorok jönnek ki. És akkor ott nyilatkoznak az asszonyok, hogy azért vágta le az orromat, mert megkérdeztem, hogy 3 éve nem dolgozik, munkanélküli, hogy látja, hogy van-e esélye, hogy legyen munkája. Vagy sósavval leöntve az arca, mert az én családom nemet mondott ennek a férfinek, és úgy ítéltük meg, hogy nem szeretném, hogy hozzá menjem feleségül. No, lényegtelen, most már nem megyek bele ebbe a vonalba. Tehát az, ahogyan a másikat látjuk, hogy csak egy loncsos hajú nő vagy a soma művésznő, ugye, egyből más a kommunikáció, meghatározza azt, hogy hogyan kommunikálunk a másikkal. Tulajdonképpen ebből jön az a szempont, amit mondtam, hogy a 4-ből, ugye 2 van, ami nem nemhez köthető, hiszen ez férfire és nőre is jellemző lehet, az a szerepszituáció, hogy milyen szerepből beszélünk a másikkal. Tehát a apehos hölgyel beszélgetsz, a barátnőddel beszélgetsz, a pszichológusoddal, a tanároddal, aki egy antipatikus, nem mondom meg micsoda, vagy a tanároddal, aki egy... Szereted, nem szereted, mit gondolsz róla, milyennek látod, és te magad milyen szerepszituációban vagy. A szerepszituációban személyiségek jelennek meg, személyiségként vagyunk benne egy helyzetben. Úgy is hívja ezt a pszichológia, hogy szerepszemélyiség. Nyilván egy önazonos ember integrál,
Tehát nem skizofrén vagy, és nem másik ember, és más módon szólal meg a közértben, mint az APEC-nál, vagy a könyvelődnél, mint a szerelmednél. De azért érezzük a különbségeket, hogy bizony más módon kommunikálunk itt-ott, amott, és felveszünk egy jelmezt, egy kommunikáló jelmezt. A persona, latin szó, személyiség, az azt jelenti, hogy maszk. Tehát a személyiség az egy maszk. Nagyon hibásan használják egyébként a személyiség szót, mert gyakran úgy használják a személyiséget, mint az önvalót. Ami, mintha több lenne, mint a felszín. A személyiség az a legkülső burok, ami változik, ami valójában folyamatos kontroll alatt van. Ha a személyiségedet akkor tudod elveszíteni, ha nincs kontroll. Semmilyen kontroll. Hát tulajdonképpen ezek az intimitás pillanatai, vagy a transz pillanatai, tehát amikor te önfeledten táncolsz, de úgy, hogy tényleg önfeledten, tehát majdnem azt mondom, hogy igen, transz táncolsz, és ez lehet akár egy meditációs foglalkozáson, vagy lehet akár egy diszkóban is, bárhol, amikor teljesen kontroll nélküli állapotba kerülsz, hát ugye a minőségi szeretkezés, meditáció, és hát az intimitás mély pillanatai, amikor az ember kontroll nélkül lehet. Egyébként meg majdnem minden helyzetben kontrollban vagyunk, és ahol kontrollba kerülünk, természetesen ez az élet velejárója, nincs ezzel semmi baj, így normális. Ott megjelenik a személyiség, vagyis a maszk, az állarc. És ebből is kiszólunk. Tehát pontosan tudja azt egy orvos, hogy mik azok a szavak, amiket megengedhet a haverjai között, amikor biliárdozik és sörözik, és benyomhatja a szlenget, de amikor jön a kliens, akkor ott nem teheti meg. És mennél karakteresebb ez a szerepszemélyiség, amiben megjelensz, annál korlátozottabb a kommunikációs határa. Tehát egy katonatiszt, vagy egy politikus, nem használhat akármilyen szót, mert azonnal szétszincálják. Egyébként még egy érdekes dolog, nem tartozik a témához, de azért úgy gondolom, hogy fontos információ, hogy Jung szerint a személyiség ára az árnyék én. Ez a tudattalamban van, nem a tudatos szinten. Ez azt jelenti, hogy az a szerep, amit eljátszunk, amikor katonatisztek, vagy pedagógusok, vagy akár előadó művészek, vagy boltos, vagy optikus, vagy tök mindegy, mi vagy, annak a szabályait betartva van benned egy kép, hogy ennek mik a határai. Meg hát kialakul egy társadalmi norma, miszerint a fogorvos nem szivárvány színű ruhácskában vár téged, miközben szól, nem tudom, ilyen fasz a zene a háttérben, hello, basszulás magad, zsír, jön a lóvé, hanem ugye megvannak a szerepjátéknak a keretei, a társadalmi normák, fehér köpenyben fogad, és stb. Stb. Tehát meghatározza azt, hogy hogyan kommunikálunk egymással, hogy milyen szerepben vagyunk. Valójában ez alól a súlyos szellemi fogyatékosak mentesek. Mert egy súlyos dankórosnál nincs kontroll. Nem A-kategóriás dankórosnál ott már van, hanem egy igazán súlyos szellemi fogyatékosnál. Nincs kontroll. Nagyon tanulságos. Valójában ők a nem normálisak, és mi vagyunk a normálisak, akik folyamatosan különféle szerepeket játszunk, de hát ez a normális társadalmi elfogadott létállapot. Minden esetre nagyon kell az, amikor kiengedi az ember a gőzt, mert mennél erőteljesebb a szerepszemélyiségben való jelenlétünk, annál nagyobb az árnyék én. Tehát mindaz, amilyen nem szeretnél lenni, az lefolytódik az árnyék énbe. És itt elmesélek egy érdekes sztorit. Még mindig csak a bevezetés bevezetésénél járunk. Van egy nagyon izgalmas, elképesztő személyiség barátnőm, aki 12 éve Londonban abból él, hogy domina. Először klasszikus, ja, amit nagyon érdekes és nagyon tanulságos, a BDSM culture, bondage domination, szadomazó kultúra fellegvára Anglia. Milyen, tehát ha nem tudom, jártatok-e Londonban vagy Angliában, elképesztően jól nevelt,
kontrollált, hihetetlen udvarias, nagyon tudnak viselkedni. A legrémesebb történet, ami nagyon jellemző az angolokat, hogy mennyire viselkednek és kontrolláltak. Elmentünk egy barátnőmmel egy igen jó minőségű szállodába, és ott a reggelinél a műzli mellett volt dió, és ezek a szerencsétlenek kés villával ették a diót. Fú, semmi életszag. No mindegy. Tehát a lényeg az, hogy pont itt virágzik ugye a BDSM, és ez a barátnőm, aki most már 12 évet csinálja, saját lakást vett Londonban, gondolhatod, hogy mi lóvé. A kuncsaftjai mind nagypályás üzletemberek, politikusok, végtelen diszkrécióban. Tehát mindaz, amit eljátszik a szerepében és a kommunikációjában napközben, ugye a politikus, aki nem használhat nem hogy közönséges szavakat vagy szlenget, hanem folyamatosan mindent kontrollálnod kell, hogy mi jön ki a szádon, mert támadhatóvá válsz, mert abban a helyzetben vagy. Viszont el kell játszani azt a szerepet, hogy te határozott vagy, hogy te tévedhetetlen vagy, hogy te mindent baromira tudsz. És olyan sok feszültség halmozódik fel az árnyékénben, a tudatalattiban, hogy ezt úgy vezeti le a szerencsétlen, hogy utána 400 font per óra bérért pelenkáztatja magát, mert nem, tehát hogy aki azt hiszi, hogy az a domina feladata, hogy üssön, az először is két iskola van, a szubmisszív vagy a mazoista, tehát lelkileg vagy testileg, nem részletezem, ez egy külön előadás megérne, nagyon érdekes a pszichológiája is, meg a egésznek a eseményessége is, de a lényeg az, hogy elcsatangoltam, tehát az árnyékén, és ott fizetünk a szerepért. Tehát nagyon meghatároz az, hogy mennyire ég rád a jelmezed. A pszichológia ezt úgy is hívja, hogyha valaki már nagyon elhiszi a saját szerepét, hogy inflált személyiség. Tehát egy katonatiszt, aki hazamegy és elkezdi csesztetni a családot, megmondtam a bögre a bögréhez, a pohár a pohárhoz, ki az, aki a bögre sorra rakta a poharat? Ugye? Ráégett a jelmez, elhiszi a szerencsétlen, hogy neki otthon is szutyogtatnia kell ilyen apróság miatt a családját. Inflált személyiség, nem önazonos, elvesztette önmagát, és az egész kommunikációja a saját szerep jelmezének a börtönéből tud csak kijönni. Amiért árat fizet. Hogy aztán milyen árat? Pszichoszomatizációt, vagy krízist, vagy ütteti magát tökébe, kötőtűt szurkáltat jó sok pénzért, az már tulajdonképpen egyéni. Tehát még mindig ott tartunk, tehát hogy eljussunk a kommunikációig, hogy megértsük azt, hogy milyen főbb aspektusai vannak annak, hogy egyáltalán a kommunikációra rálássunk. Tehát beszéltünk arról, hogy a kultúra közi, hogyan látjuk egymást. Tulajdonképpen ennek egy hozománya már a szerep személyiségből való kommunikáció. Én beírtam szintén mindkét nemre jellemzően a pszichés meghatározza a mi kommunikációnkat az, hogy pszichésem egyrészt milyen állapotban vagyunk, illetve én a pszichéshez vettem azt is, hogy mennyire van önbizalmunk. Tulajdonképpen az a helyzet, hogy az önbizalom mindennek a alfája és omegája, mert ha nincs elég önbizalmunk, akkor nem csak, hogy nem tudunk önazonosak lenni, hanem meg akarunk felelni, ugye szerepeket alakítunk ki, ami természetesen a kommunikációnkra, és nem csak a nyelvi, hanem a mozdulattal, testtel, egész lényünkkel való kommunikációra ráül, hanem akinek nincs elég önbizalma, az nem is járhatja maga útját. Nem a saját utadon jársz. De nyilván az is a te utad, hogy megtanuld a mellékutakat, a kompenzálásokat, a buktatókat, a zsákutcákat. Valójában, hát igen, érdekes ez, hogy azt mondani, hogy nem a te utad. És akkor most itt nem a más útján vagyok, vagy csak úgy egy úton, ami csak úgy van, vagy hú, na, most nem gurítom tovább ezt a gondolatsort. A lényeg az, hogy nyilván meghatározza a kommunikációt az, hogy bízol-e önmagadban, vagy sem, hogy ha nem bízol magadban eléggé, akkor hajlamos lehet az ember, hogy alárendeltnek tekintse magát egy helyzetben, hogy azonnal hierarchiákat építsen, és erre a férfiak hajlamosabbak, ezt mindjárt elmondom. Mindjárt kiukadunk oda, mint a nők. Na, mit írtam még ehhez? Ó, nagyon fontos gondolat.
Valójában minden kommunikációt, minden tettet a félelem tud a leginkább megbénítani. Sőt, ha tovább megyek, minden negatív érzésnek a gyökere a félelem. Legyen az manipuláció. Miért manipulál? Mert azt gondolja, hogy a manipuláció nélküli egyenes tiszta úton nem ér célt, hanem manipulálni próbál. Mondjuk van a sötét erő manipulációja is, ami nem félelemből van. Mondjuk igen, van az a fajta is. Agresszivitás. Hó, hát az összes agresszív ember ilyen vacogó kisgyerek. A nagypofájú agresszív macsók azok mind regresszióban levő kicsi fiúkák, akik borzasztóan félnek attól, hogy anyu ott hagyja őket. És mennél jobban fél, annál félelmetesebbnek fog majd mutatkozni, és annál fog mutatkozni. Édeseim. Hát így. És kitérek arra a pontra, ami viszont már a kommunikációt a nemekre lebontva meghatározza, az pedig a hormonális agyi különbség, drágáim. Ho-ho, na ez egy nagyon érdekes dolog. Egészen más a férfi agya és a női agya, nő agya. És ezügyben ajánlok egy zseniális neurológus doktornő írta, a Férfi agy és női agy című könyvet, először a női agyat írta meg, és olyan bestseller lett, hogy utána a férfi agyat is megírta. Közel 30 évi neurológus kutatómunkával nagyon nagy tudású teremtés, nagyon jó könyveket adnak ki a nyitott könyvműhelyben, hála ezért is. Tehát most már ott tart a tudomány, hál' Istennek, hogy eléggé be tudja mérni azt, hogy az agyunk különféle bugyrai mire valók, mely agyi területek miért felelősek, illetve szemmel látható, hogy mi a különbség a férfi és a nő agya között. Az egész agyi folyamatot merőben meghatározza a tesztoszteron. Mert hogy ugye először minden magzat kvázi lánynak indul, és aztán néhány hetesen, azt hiszem 6-8 hetesen jön az első tesztoszteron dózis. Jó, persze az Y-kromoszóma ott van, tehát ez ki fog bomlani. De amit a fejlődésben láthatsz az anya méhében, az első pár héten a zigótát, majd az embriót, az tulajdonképpen nem látható egyből, hogy mi fog válni. És akkor megérkezik 6-8 hetesen az első tesztoszteron löket, ami azonnal elkezd egy őrületes változást beindítani, mert hogy tulajdonképpen a tesztoszteron a férfi hormon. És igazából nagy dózisban tesztoszteront magzati korban kap a kisfiú, a kisbaba, illetve kamaszkorban jön még egy adag, és aztán az életben most már kiderült, hogy mi magunk is termelhetjük a tesztoszteront magunknak, mennél inkább megéljük a hatalmat, a felelősséget, akár az agressziót, annál több tesztoszteron termelődik. Férfiben, nőben egyaránt. Mindjárt mondok erre egy érdekes kísérletet, mert ugye a nőnek a mellékvese, ami termeli a tesztoszteront, kevesebb van, jóval kevesebb, de van. A nőben van tesztoszteron, ösztrogén, a férfiban csak tesztoszteron, és még ő a teremtés koronája. Na szóval, férfi agy, női agy. Amit kiemelnék, nyilván csak az agyról lehetne megint órákat beszélni, és nem vagyok neurológus, tehát nem fogok erről túl sokat, csak a lényeget, hogy az érzelemért felelős agyi terület a férfinek a jobb agyféltekéjében van, a nőnek mind a kettőben. A beszédért felelős agyi terület a férfinél csak a bal agyféltekében van, a nőnél mind a kettőben. Nem beszélve arról, hogy nekünk a kérges agytest, ami ugye összeköti a két agyfelet, jóval vastagabb, mint a férfiaké. Ami azt jelenti, hogy sokkal több mindenre tudunk koncentrálni, mert nem lineárisan gondolkodunk, hanem gombolytós, holisztikus módon, őrületes asszociációkkal, mert ez a mindkét agyféltekében levő érzelmi és kommunikációs adomány, ez erre hajlamosít minket. És nyilván nem véletlenül alakult ez ki, mert ha visszagondolunk az ős férfire és az ős nőre, ugye akkor az ős férfi, akinek három feladata volt, megbeszélték a vadászást, elmentek vadászni, majd kitárgyalták azt, hogy mit, hogy kellett volna csinálni, sokkal többet dolgozott már akkor is a nő.
A nő pedig, ugye, aki otthon volt, és a fát vágta, a tüzet ő tartotta melegen. Azért, a tűz, egy gyerek, két gyerek, három gyerek, két kecske, négy kecske, öt kecske, ott a tyúkok, itt a jönnek, nem jönnek. Már akkor 65 fele kellett figyelnünk, hát egy nő 5 fele lazán tudsz figyelni, simán. Egy férfi, ha egyetlen egy dologra, viszont arra az egy dologra, hogy köszi ezeket az épületeket, srácok, köszi a lámpákat, köszi a kamerát, fiúk, köszönjük a mosogatógépet, nagyon szépen megköszönjük, a mosógépet is köszönjük nektek, és a... Tehát egyáltalán egy man-made world, egy férfiak alkotta világban vagyunk, ahol a férfi egy dologra fókuszál, de arra nagyon. Mert amikor a baltával vágta a fát, akkor egyáltalán nem volt mindegy, hogy két centivel odért, kicsit lentebb, kicsit fentebb, hanem az a milliméter, mert magát szívatta meg, hogyha nem pontosan oda. Hogy ez a nyílvessző pont oda. Tehát, hogy mindig és annyi, amennyi, lépésről lépésre, step by step, lineárisan, mint egy ilyen sorégő, a cselekedeteken megy végig. Tehát egy férfi általában, hogyha beül vezetni, akkor oké, megnézi, van benzin, kuplung, vezetek. Egy nő beül vezetni, meglátja, hogy ah, ott marad a túrórudis papír, amit tegnap a barátnőm evett túrórudit, ó, szegényke, és már 2 éve nem talál munkát, ez őrület, hogy lehetne neki segíteni, és közben persze beindítod az autót, és akkor meglátod a visszapillantó tükörbe, hogy úristen, teljesen bénán festettem azt, hogy ki a szemedbe. Egyébként is el van mosodva, és mit lehetne az Évával csinálni, hogy legyen munkás, közben vezetsz, és még újra kirúzsozod magad, mert rájöttél, hogy az is szar, és elküldesz közben akár 2 SMS, a férfi vezet. A férfi vezet, akkor vezet. Vagy egy másik trackben, egy másik dobozban a barátjára gondol, akinek nincs munkája, és együtt érez vele. Tehát vagy. Nem keveri össze. Mi meg tök lazán átjárunk ide-oda, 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 mert ez az agyi sajátosság, ez tesz erre minket alkalmassá. És erre persze mit mond a férfi? Hogy mi locsogunk, fecsegünk, nem a lényegről beszélünk, hogy térj már a lényegre. És nem érti azt, hogy a folyamat maga, az legalább olyan fontos, de tényleg. És hogy most, ha elmondom a végét egyből a sztorinak, akkor nem érti meg azt, hogy az volt a lényeg, ahogy ez az egész megszületett, és tök mindegy. És akkor ugye már nem értjük egymást. A férfi, ahogy Vörös Sándor is, locsogós, fecsegős, pletykasarok számunkra a tudás és a szellem szent háza, ugye? Mi meg néha azt látjuk, hogy érzelmi fogyatékosak. Ez egyébként szerintem egy nagyon frappáns kifejezés. Rengeteg érzelmi fogyatékos férfi van. Tudjuk jól, mit jelent a szellemi fogyatékos. Tudjuk. Tudjuk jól, mit jelent a testi fogyatékos. Hát az érzelmi fogyatékos. Na, azt kérem, azt jelenti, hogy nem csak, hogy nem tudja kifejezni az érzelmeit, fel sem ismeri. Fel sem ismeri, nem is foglalkozik vele. És a reakcióiban egészen bunkó. Annyi érzelmi fogyatékos férfi sztorit hallottam a nőtársaimtól, diplomás, kultúrált, jogász, katonatiszt is volt köztük, közgazdá, tehát abszolút jó agyú csávók, és elképesztő érzelmi fogyatékossággal. Na de most térjünk ki egy kicsit akkor ide az érzelmekre is, hiszen az, ahogyan kommunikálunk, az egyrészt ugye meghatározza mindez, amit már felsoroltam, nem mondom el újra, másrészt hát az érzelmeink. Hát hogy a francban ne határoznák meg az érzelmeink azt, ahogy kommunikálunk? Az is, ahogy gondolkodunk, és ahogy érzünk. És találtam egy nagyon jó könyvet, amit egy férfi barátomtól kaptam, és azt mondta, ezt minden pasinak el kéne olvasni, de Soma, neked is, mint nő, elvégre férfi nevem van, ugye? Alan Gretsch, ha a férfi beszélni tudna, ez egy amerikai pszichiáter, tanulságos, ha a férfi beszélni tudna, amerikai pszichiáter férfi, aki évtizedek óta csak férfi kliensekkel foglalkozik. Tehát ő ráment arra, hogy a férfiak specialistája legyen. És nagyon-nagyon tanulságos, leírta azt, hogy
Mi a férfi hét jellemzője érzéseiben, lényében, kommunikációjában? A férfiak hét sajátossága. Ezt én kiegészítem egy hangos gondolkodással, akkor tegyük hozzá a nőjét is. Ellen Gretsch aspektusai szerint. Szégyen. Zárójel, egy fiú nem sír. Ebben éltek, erre kondicionálták őket az anyák, vagyis mi. Ne sírjál, ne pittyerek, te kisfiú vagy, az olyan buzis. Nem, az egész lelkizés, az is olyan buzis. Egy férfi az úgy tartja magát, az egyedül oldja meg a problémáit. Mert magára van utalva. Attól vagy férfi, attól van tartásod, nem ízik. Kezdő buzi a gőzfürdőben, tipek-topok, nagy bizonytalanul, hogy azt se tudod, hogy szóld meg magad, csávó vagy, és nem kell pityeregni, és nem kell az érzelmeknek nagy feneket keríteni, arra ott vannak az sírdogáló nők, ugye? Tehát, oké. Erre én azt mondom, nézzük meg a női oldalt, igen, úgy gondolom, hogy szélesebb mesdje nőnek lenni. Tehát mindig is azt éreztem, hogy a férfi lét az olyan, mint hogyha be lenne egy ilyen szűk folyosóra szorítva. Tartani kell magad, nem beszélhetsz annyit. Egy csomó minden megvan határozva. Egy lánynak megvan bocsátva jobban a fiús, mintha egy fiú lányos. A társadalom jobban elfogadja azt. Egy lány akármilyen is lehet. Behet beszédes, cserfes, hisztikés, ízi. Na, lány. Egy férfi az egy szűkebb mesdje. Érzelmi távolság. Hát nyilván ebből már jön. Most ez az Ellen Gretsch második pontja. Érzelmi távolság. Nem tudom, mit érzek. Mert annyit folytja le, hogy egy idő után már nem tudja, hogy mi az, amit érzek. Hogy ez hogy lehet szavakban megfogalmazni? Hogy szorongok. Férfiak nem mondanak ilyet, hogy szorongok. Mi csajok összeülünk, nekem van egy bővérköröm. Jézusnak 12 apostolon, nekem 12 bővérem van. Ez egy nagyon érdekes, ahogy kialakult most már több mint 4 éve. Behoztam 12 nagyon izgalmas nőt a körbe, és mindegyik hozhatott volna bárkit, mert tehát demokrácia van természetesen, de valahogy senki nem hozott senkit. És ha összeülünk, akkor hát az nincs az a világ összes ideje, ami elegendő lenne a lelkizésre, meg kitárgyalni azt, hogy 12 nő, most már felosztottuk, hogy hány percet kapunk, mert rájöttünk, hogyha ez egyik elkezdi, akkor elmegy az egész este egy nőnek a meghallgatásával. Szóval mi lazán ki tudjuk egymásnak mondani, ha szorongok. Tehát oda megy a barát, sőt, még idegen nők is. Oda megy a barátnőthöz, nem fejeztem be, mert néha, amikor bepörgök, akkor nem fejezem be a szavakat, de vegyétek azt, hogy ez már új magyarul beszélek. Úgy is tudjátok, hogy barát, mi a vége, hogy akkor ezzel ne foglalkozzunk. Na tehát egy nő még azt is megtapasztaltam, hogy szaunában vadidegen nő. Leül, nézegetjük egymást, ugye? Na, én annyira de jó neked, hogy ilyen feszes combod van, itt a reklám helye, könyv után. Én úgy szorongok, amiatt, hogy nézd meg, ilyen cellulitiszes puha vagyok. Az a parám, hogy nem kíván így a férjem. És tök idegen nő, és mi megdomáljuk egymással. El tudnád képzelni azt, hogy nem azt, hogy idegen férfiak, hanem barátok. Képzeld, Géza, szorongok, potencia zavarom van. És még azt hagyján, de régen úgy pisiltem, nem is pisiltem, fiatalon húgyoztam, mintha vödörből öntenéd ki a vizet. Most még ilyen kis halvány sugárban, ilyen módon jön belőlem, és hát nem áll föl már reggelente. Szorongok, hogy nem fogom tudni a valit kielégíteni. Ilyet nem mondanak a férfiak, hanem inkább legyűrik szépen. Mi ennek a következménye? Nagyon leegyszerűsítve fogom mondani. Magyarország az első férfiak korai halálozásában, nyilván tudjátok, ez egy nagyon különleges ország. Annyi mindenben vagyunk dobogósak, yeah! Ebben is. És az azt jelenti, hogy 49 és 65 között 5 férfiből 3 lesz most csak 65 éves. Az nagyon durva arány, az 500 ezerből csak 300 ezer férfi éli meg a 65 évet, ami ma már, hogy kitolódik az életkor, semmi. Olyannyira kitolódik, hogy még csak most indul a kitolódás, tehát a New Generation simán fog 150 évet élni, pillanatokon belül. Tehát az azt jelenti, hogy a 65 év még az életed felénél se vagy. Jó, de akkor még nem vagyunk a New Generation, még most is fiatalnak számít egy 65 éves. És mi a két vezető megbetegedés, amiben hullanak, mint a legyek, mit gondoltok? Szívinfarktus, így van, és prostatarák.
Tehát, ha holisztikusan nézem a test-lélek összefüggéseit vizsgálva, nagyon leegyszerűsítve, szívinfarktus, szeretnek engem eléggé, szeretek én eléggé, áramlik-e a szeretet, az adok-kapok az életemben, prostata, elég jó pasi vagyok-e, elég vagyok-e a nőmnek, mert ugye az öntudatra ébredt nő, aki a minőségi szexet elkezdte követelni, kimondta azt a bűvös szót, amit eddig csak egy kurva mondhatott ki. Még. De még? Akkor ez kevés volt. Hát persze, te kis csacsi. Ez csak az előszoba, amiben beléptünk. No tehát, ott tartottunk az Ellen Gretsch, ha a férfi beszélni tudna, a férfiak hét sajátossága felsorolásában, hogy szégyen, érzelmi távolság. Nagyon szép, amit leír. Férfi bizonytalanság. Unom, hogy én vagyok felül. Én már nem úgy értem a szexben, érted? Nem úgy. Jaj, de huncut társaság. Nem úgy értem, hanem hogy unják azt, hogy nekik kell dominánsnak lenni. Belefáradtak ebbe a domináns hím szerepbe, mert ez is egy szerep, egy szerepjáték. Ezt nagyon érdekes, felolvasom, hogy mit ír. A harmadik férfi attribútum, a férfi bizonytalanság, unom, hogy én vagyok felül, már az érdes, fegyelmezett külső alatt rejtegetett titok lényegéhez vezet. Hajszolt, rámenős pácienseim tömkelege közül az egyik így fogalmazott. Néha egyszerűen arra vágyom, hogy két várra fektessenek. Szó szerint azt értette ez alatt, hogy legszívesebben mozdulatlanul elnyúlna a földön, jelképesen pedig azt, hogy örömmel letenni a fegyvert és visszavonulna az üzleti harctérről. És ez nem csupán a kimerültség jele volt, hogy kiszálljon a taposómalomból. Sokkal mélyebbről jött ez. Azon hő óhajának adott hangot, hogy a bátorság a fitoktatására alkalmas cselekedetek hajszolását beszüntetve a gondoskodás passzív tárgya lehessen. Egészen a pelenkázásig el lehet ezt vinni, 400 font per óra. És még egy fontos mondat, azaz a férfiaknak a férfiasságukat fenyegető veszély ellenére meg kell tanulni elfogadni saját nőiességüket, a saját női oldalukat. Most ez fog következni, de ebben most nem megyek bele, mert ez külön téma. Nézzük, mit mond még, hogy mi jellemzi a férfit és a nőt, tegyük hozzá. Ha az előbbihez visszaugrok, akkor a női aspektus, ugye a férfi unja azt, hogy ő van felül, a nő meg már nagyon felül akar lenni. Nagyon felül akar lenni. Ezt bizonyítja azt, hogy a 64%-ban a nők tanulnak tovább egyetemeken, főiskolákon. Azt, hogy felső vezetésben egyre több helyen nők jelennek meg, sőt a nyugati trend, az biztos tudjátok, Finnország, Dánia, Svájc, Svédország, fele arányban van a politikai életben és a biznisz felső vezetésben nő és férfi. A legjobban működő gazdasági társadalmakban a nő már ugyanúgy ott van a politikában és a felső vezetésben. Mi vagyunk Európában a hány százalék, 9%-kal az utolsók, igen, ebben is. Tehát a nő már felül akar lenni, a férfi már nem akar annyira. Generációk fáradtságáról beszélünk, nem egy ember sorsáról, mert ott cipeljük a sejtjeinkben, a tudatalattinkban az anyánkat, nagyanyánkat, őseinket. És mi vagyunk az a generáció, akik egy elképesztő fordulóponthoz értek el, amikor beléptünk a bűvös második, akarom mondani, kettővel kezdődő harmadik évezredbe. Ugye a kettes a számmisztikában a női minőség, régen a személyi számunkat is emlékeztek kettessel. Kezdték. No, vegyük Ellen Gretchet gondolatait tovább. Én központúság jellemzi a férfit. Engem néz, hallgass meg, ér hozzám, érez. Narcizmus, egoizmus. Hát az egész patriarchális lét tulajdonképpen ezt segítette. Ezt rakta a férfiak alá. Sátor tető méretű egója van a férfiak nagy többségének. És mi jellemzi a kommunikációban? Az ego. A hierarchia, amikor a férfiak kommunikálnak, nagyon fontos belőniük azt, hogy a hierarchiában ki hol van. A hatalom központuság. Ki mit ér, ki hol van a ranglétrán kvázi. Egy nő, amikor találkozik egy másik nővel, hát először is megnézi, hogy ó, de szar a körömlakja, de közönsége.
Neki is van a csipőjén egy kis háj. Jó? Tehát oké, lemozizod pillanatok alatt, és aztán már nem az érdekel, hogy ki hol van a ranglétrán, meg a hatalom, meg a hierarchiában, ki hol foglal helyet, hanem felmérni azt, hogy vonzás van-e köztünk, vagy taszítás. Az érzelem meghatározása lesz a nőnek a fontos. És ez fogja a kommunikációt is meghatározni. Mit érez irántam? Lehetünk havercsajok? Vagy nem lehetünk havercsajok? Tehát a férfinál az én központúság nagyon-nagyon nagyban megnehezíti a párkapcsolatokban ez az én központúság a kommunikációt. Mert a férfi arra lett kondicionálva, hogy győzzön. Győznie kellett az életért, győznie kellett a vadállattal szemben, a hideggel szemben, a háborúban. Nagyon sokat kellett győznie. Csak hogy őrületes változás történt, mert ma már mindenki egyformán ott van a küzdőtéren. Egyrészt, másrészt pizzát bárki tud lőni a sarki közértben. Elvesztette a funkcióit, és még ott van lecsengőben mindaz, ami erre ráépült. Nyilván tudjátok, hogy egy külön tudományág foglalkozik ennek a nagy változásnak a kapcsán azzal, hogy tulajdonképpen akkor mi is, amitől egy férfi férfi és egy nő, a gendernek a területe ez. Ebbe sem megyek most bele, olvassátok az új egyensúlyt. Hanem mert hogy fogy az idő, és itt a kommunikációnál járunk. Na, rászoktam erre a palosztályszólásra, meg őrülök, mert állandóan bejön. Alig bírám megolni, most is, hogy így bászígyek. Na. Tehát agresszivitás, ugye az én központoságból jön. Agresszivitás, az meg a szorongás. Tehát a szorongás, a szorongó ember agresszív egyrészt, ez az egyik része az agresszivitásnak, a másik része az agresszivitásnak a tesztoszteron. És hogy milyen fantasztikus a magyar nyelv, gyerekek. Ugye a tesztoszteron felelős az agresszióért és a szőrzetért is, tehát a férfi hormon. Erőszakos, olvasd visszafele, sok a szőre. Jó, sok a zsőre, de majdnem ugyanaz. Tehát erőszakos, sok a zsőre. Yeah! Tehát az a tesztoszteron, ami felelős még az agresszivitásért. És mennél több tesztoszteront kapott, annál inkább hajlamos lehet alfahím állapotúnak lenni. Tehát már az oviban látod, hogy az, aki a legjobb dömper az enyém, erről van egy nagyon jó belga szám, a legjobb dömpereket begyűjti, és osztja a többieket, és kinyomja az a kis lúzer kisfiú maciának a szemét, mert azért ki a főnök, és ki az, aki megharabdálja és leveri a gyerekeket, ott sok tesztoszteron van. Ígértem az előbb, hogy visszatérek a tesztoszteronnal kapcsolatban egy nagyon érdekes és viszonylag új kutatásra. Azt állapították meg, ugye ezt mondtam, hogy mennél inkább élvezi valaki a hatalmat, és mennél jobban megéli, annál több tesztoszteron termelődik. És összehasonlítottak olyan nőket, akik felsővezetők, nagyon magas pozícióban vannak, ezrek, tízezrek sorsáról döntenek, olyan férfivel, akinek minimális, vagy szinte semmi felelősség nincs a munkájában, mit tudom én, londiner, és azt, hogy 827-es szobába, vagy 26-osba vissza, olyan nagy felelősség nincs rajtad, érted? Míg egy nagy cég felső vezetője bizony állandóan komoly hatalmi helyzetben van, döntenie kell. És azt állapították meg, hogy ezen nők tesztoszteron szintje körülbelül megegyezett azoknak a férfiaknak a tesztoszteron szintjével. Ez elég elképesztő, mert ez egy picikét azt hozza föl, azt a kérdést, de erre majd a jövő fog választ adni, hogy vajon ez az átkondicionálódás a pozíciókban, a hatalomban, a felelősségben levő szerepek elosztása, és ezáltal a tesztoszteron termelődés hogyan fog majd X generáció múlva kihatni akár a kisbaba agyában a tesztoszteron termelődésre. Tehát akár az is lehet, hogy elmosódnak a különbségek már az agyi területen. Minden, akármerre olvasok, akár pszichológia, akár spirituális vonal, minden arról szól most, minden azt üvölti, hogy ahhoz, hogy egyensúly legyen a világban, a férfinek el kell kezdenie
ahogy a pszichiáter férfi mondta, a saját női énjét megélni. Ha nagyon leegyszerűsítjük ebben a yin-yang világban, ugye, mindent be lehet yin vagy yang minőségbe vonni, akkor a jobb agy félteke, ugye kereszteződik az agy, a jobb agy félteke és a bal oldal az a yin oldal. És a bal agy félteke, jobb oldal az a yang oldal. És a férfinek el kell kezdeni a yinjét, a női énjét jobban megélni. Hát a nő meg látjuk, hogy nem, a nő már éli a yangot. Hát vastagon. Na de ez egy külön téma, nem kalandozunk, hanem ott tartottunk, hogy agresszivitás. Beszéltem arról, hogy a nő is bizony most már kezdi szépen felhozni a tesztoszteront. Önpusztítás. Ő azt írja, hogy ez férfi tulajdonság, akkora lúzer vagyok, ez a versenyből adódik. Ez már szerintem ott van a nőkben is. Vastagon. Szexuális acting out, mint a férfi tulajdonság, tehát ez nagyon leegyszerűsítve szépen hangzik, hogy szexuális acting out, ez az ész meg a feláll állapot, amit ő úgy ír, hogy érzelmi rövidzárlat következménye. Édes. Tény, hogy mi nők jobban kötjük a szexualitást az érzelmekhez, de én konkrétan azt látom, hogy ebben is olyan változás van, mivel kiéheztünk a minőségi szexre. Olyan szépen le tudják már leány és asszony testvéreim választani a szexualitásról az érzelmeket, mint uborkát a héjáról, vagy virslit a tokjáról. Érzelem, szex, jó itt a szex magában is, aztán majd közben úgyis mindig érez valamit az ember, meg belevetíteni is lehet, és a többi, az is egy kellemes dolog. No, amiről gondoltam, hogy ebben a kommunikáció témában fontos beszélni, hogy hogyan beszélünk el egymás mellett. Egy kis vizecskét. Azt tudtátok, hogy egy óra beszéd alatt fél liter víz párolog el a nyelvről. Nem akarjátok, hogy elájuljak. Na jó, ez túlzás volt. Na, túlzás. Például ez is kifejezetten női tulajdonság. Túlzásokba esünk, elragadnak az érzelmeink, és belemegyünk túlzásokba és általánosításokba, mert nem a szavak pontos definíciója lesz fontos, hanem az érzelem löket, és akkor jönnek ezek a kifejezések, hogy mert te soha, mert te mindig. Ugye persze, hogy túlzás, hát ez egy hülyeség. Igen, erre a férfi, aki ugye arra van kondicionálva, hogy győzni akar, és persze a kommunikációban is győzni akar, azonnal lecsap erre a pontatlanságra. Jól van, drágám, te tényleg azt gondolod, hogy én soha nem figyelek rád? Tehát vegyük akkor végig. Tegnap az volt, és már is győzött. Ennyi. No. Hát ugye az a tévhit áll rólunk, hogy mi irracionálisak vagyunk. Össze-vissza locsogunk, fecsegünk. Mi meg azt gondoljuk a férfiről, hogy elképesztő, amikor tényleg az segítene rajta, hogy végre beszéljen, és akkor is magában tartja, és inkább elmegy szívinfarktusban ideje korán a hülye, ahelyett, hogy kinyitná magát. Tehát ezek ilyen alaptézisek egymásról. Mondok ilyen rövid dialógusokat, ilyen tipikus dialógusokat. Férfi és nő ül a kocsiban, elhajtanak, közeledik egy pub. Nő kérdezi, volna kedved megállni egy italra? Férfi, nem. Nő megsértődik. Megértem, hogy megsértődik, mert mit gondol, hogy miért kérdezi meg az a nő, hogy volna kedved megállni egy italra? Hát persze, hogy azért, mert neki kedve lenne megállni egy italra, de mivel nőként arra lett kondicionálva, meg úgy alakult az ő kis drága természet, hogy nem szeret parancsokat osztogatni, mint a férfi, hanem finoman jelzi, hogy drágám, de jó lenne, ha figyelnél rám és meghallanád azt, hogy én szeretnék meginni egy kapucsinót. Erre a tulok közli, hogy nem. Hát nem róla volt szó, ugye? Ugyanez eljátszódott velem a napokban, múlt csütörtökön Kecskeméten voltam, ilyen jótékonysági action volt, és elvittem egy fotós barátomat, és sétáltunk Kecskemét belvárosában, és látom a gyönyörű zsinagóga. Mondom, úristen, de szép épület. Menjünk, neked van kedved? Ugyanez. Neked van kedved, hogy bemenjünk megnézni a zsinagóga belsejét? Nincs. Erre én? Jó, akkor legyen mindig az, amit te akarsz.
Tehát, és akkor azt hiszi, hogy mi nők nem tudunk egyenesen kommunikálni, pusztán azért, mert nem parancsokat osztogatunk, hanem jobban szeretünk figyelni egymásra. Nagyon tanulságos az, hogy megfigyelték a kisfiúk és a kislányok kommunikációját. A kisfiúk hierarchikusan csapatokba szerveződnek, tehát általános iskolában ők nagyobb bandákban szeretnek lenni, ahol pillanatokon belül kiderül, hogy ki a vezér. Legyek ura, biztos olvastátok vagy láttátok, nagyon tanulságos. Tehát azonnal vezér kell nekik. A lányok, a kislányok, ők nem ilyen nagy gengben vannak, hanem kisebb kupacokban, kettes, hármas, négyes kis kupacokban, és az a fontos, hogy az én barátnőm milyen. Nagyon fontos, hogy ki a barátnőd, milyennek látják a barátnődet, te hogy éled meg a barátnődet, mennyire van közel a barátnőd hozzád, és tehát a lányok nem osztogatnak egymásnak parancsokat. Ez a fiúkra jellemző. És ezt azt látom, hogy igen, még vastagon megmaradt felnőtt korban is. És oké, nagy változás indult el ebben a folyamatban, de azért ez ott van. Ja, következő példa. Hát ez egy barátom története, nagyon kacifántos, csak röviden a lényeg. A nő várandós lett, de akkor derült ki, hogy várandós, amikor már szakítottak. Akkor megint elkezdtek közeledni, végül is úgy döntöttek, hogy a baba marad, és a férfi végig közeledik, aki egyébként ráadásul egy gyógyító ember, egy pszichológus, tehát abszolút, és még egy spirituális beállítottságú ember, tehát abszolút sorsfeladatnak tartja, hogy ebben a helyzetben ő a lehető legjobban oldja meg ezt a dolgot, amiben életében először lesz apa ráadásul. És írt neki az asszonyka, hogy légy szíves, ne keres, minden alkalom, amikor találkozunk, akkor felzaklat, és úgy érzem, hogy ez a felzaklatás, ez sem a babának, sem nekem nem jó. És a férfi visszaírta szomorúan, hogy tudomásul vettem, tiszteletben tartom a döntésedet. Erre a nő visszaírt, aha, tudtam, hogy le fogsz mondani rólam, tudtam, hogy neked ennyi. Jó, na látod, ezért lesz vége, mert neked ennyire voltam fontos. Hát ez roppant érdekes, hogy a nő bizonyos szempontból direktben kommunikál. Ugye amikor kimondja a barátnőjének, hogy parázok, hogy a cellulitiszes nagy valgam miatt nem fog a férjem kívánni, akkor direktben kimondja, amit érez. Másik pillanatban meg igen, ez az indirekt, találja ki a férfi és értse meg. És a poén, hogy mi azt érezzük, hogy nem fejt meg eléggé a férfi, és most az Amerika egyik nagyon népszerű pszichológusa, a dr. Warren Farrell, írt egy olyan remek könyvet, hogy miért nem értik a nők, amit a férfiak nem mondanak ki. Na, mi meg feltehetjük persze, hogy és ti miért nem értitek, hogy nem mindig azt jelenti a szó szerint értelmezve, mert fogyatékosnak, hogy a lámpa zöld. Mert a férfinek mindig azt jelenti, amit. Azt jelenti. Tehát nem beszél rébuszokban, hasonlatokban, meg a lelki attitűd nincs mögötte, ahol a folyamat néha fontosabb, mint maga a végeredmény, stb., hanem tárgyilagosan beszél. Gyakori, ez az, amit az előbb mondtam, hogy térj a lényegre. Akkor neki a lényeg más, mint nekünk a lényeg. Mert a férfinek a lényeg az a megbeszélni, célra törni, megoldást találni, objektíven a tényeket felsorakoztatni, és ha mindez megvan, akkor lapozzunk. Míg a nőnél a lényeg, igen, az érzelem, a folyamat, ami mögötte van, ami kinyílik, a nő nagyon gyakran, miközben beszél, akkor jön rá a dolgokra. Azáltal, hogy beszélsz, bontod ki az érzéseidet, bontod ki a gondolataidat, akkor tudod szavakba önteni, ezt a férfi locsogásnak nevezi. Ő inkább akkor beszél, amikor már megvan konkrétan, hogy mit kell mondani, legyen értelme, stb. Roppant tanulságos, megkérdeztem egy üzletasszony barátnőmet, hogy te férfiakkal vagy nőkkel szeretsz jobban tárgyalni. Mondjuk hozzáfűzöm, hogy ez az üzletasszony barátnőm, ha nem nagyon megyünk bele a gender témába, hogy mit gondol most a gender arról, hogy mi a férfi meg a nő, hanem a régi, hagyományosabb férfi-női sztereotípiákhoz nyúlunk, akkor azt mondanám, hogy ez egy férfias nő.
egy három gyerekes családnak a legkisebbike, és mind a két tesója judózott, és az apukája volt a judóedző, és a óvoda után az anyukája tovább dolgozott, őt is vitték judóedzésre. Meg úgy, hát olyan nagyon földi együtt darab. Egyébként egy okos ezer lábbal, nem is kettővel áll a földön nő, és azt mondta, persze, hogy a férfiakkal szeretek jobban kommunikálni. Figyelj, a férfi az, oda megyek, és egyből a lényegre térünk. És arról van szó, és tudom, hogy mennyit kapok, mennyit veszek, és azt érezzük, hogy akkor jó a kommunikáció, ha minél rövidebb idő alatt, minél kristálytisztábban, minél átláthatóban levezettük az egészet, és mindenki tudja, hogy mit kap, mit vesz, mit kell beleadnia, pont. Egy nő, hát ott nem lehet egyből a lényegre térni. A nőknél sose lehet egyből a lényegre térni, mert az első körök arról szólnak, hogy bepuhatoljuk egymást, felmérjük egymást, megkeressük egymást távolságát, közelségét, és ez teljesen mindegy, hogy mit használsz föl. Az időjárást, az, jaj, de szép karórád van, honnan vetted, de nehéz volt ide jutni, te milyen közlekedési eszközzel jöttél, teljesen mindegy. Tehát ilyen pótszövegeket, amíg szépen megkóstolod, beméred a másikat, és akkor, amikor már tudod, hogy hol van, és ki mit gondol, mit érez, akkor onnan indulhat a tárgyalás maga. Tipikus. Na most már tényleg végigveszem ezt a még egy példát, amit hoztam nektek, hogy a férfinek mennyire a hierarchia és a pozíció, a nőnek pedig az érzelem a fontos, nagyon tipikus párbeszéd. Házas pár, fiatal házas pár, még ugye kóstolgatják, ismergetik egymást, felhívja a srác, a férjet az egyik barátja, és megbeszéli a hétvégi programot. Hú, de jó ötlet, oké, menjünk-e biliárdozni. No, erre a nő teljesen kiakad. Mi az, hogy nem kérdeztél meg engem, hogy péntek este mit csinálunk? És erre visszaszól a férfi, hát nem gondoltad azt, hogy én majd a haverom előtt égetem magam, hogy bocs, de először megkérdezem az asszonyt, hogy mehetek-e biliárdozni. De hát nem azért, drága, én nem korlátozni akarlak, hanem egész egyszerűen ez a mi közös hétvégénk, és oké, de hogy azért mégis a közös életünk, és együtt, a nő ugye azt érzi, hogy nem figyelt rá, hogy önző volt, hogy csak magával foglalkozott, a férfi meg azt éli meg, hogy a szabadságában korlátozni akarják. És igen, ez a férfi macsó ego is benne van, hogy nem gondolt, hogy majd kikérem a te véleményedet. A nő ellenkező esetben, tehát a nőt felhívja a barátnője a hétvégi programot megbeszélni vele, várjál, megbeszélem Lajossal, és miért? Mert jó érzés mutatni, hogy nekem van egy Lajosom, nekem van párom, van, aki rám gondol, van, akivel megoszthatom a hétvégémet. Jó tudni, hogy ő ott van nekem, és ezt elmondhatom másnak is. Very typic. Abszolút. Na, mi az, amiről még nem beszéltünk? Hát ebben a témában kihagyhatatlan az emberi játszma. És elhoztam az Erik Berne emberi játszmák könyvét, ezúton ajánlom a másik két könyvét, a sorskönyvet és a tranzakcióanalízist, szinte egybefüggő a három. Nagyon-nagyon megkönnyíti az életünket a kommunikációban. Ha képesek vagyunk rálátni arra, hogy szimmetrikus, egyenrangú kapcsolatból kommunikálunk-e a másikkal, vagy pedig játszmából. Erik Berne azt mondja, hogy három alapvető énállapotunk van, a szülő énállapot, mert hogy mindenkinek van anyja, apja, és látunk egy szülői mintát, és ez ott van bennünk a zsigereinkben. A gyermek énállapot, az örök gyerek, a játszó, a spontán, a kreatív, a szabad. És ott van a felnőtt énállapotunk, aki a konstruktív probléma megoldó, aki nem infantilizálható és nem úszik el az érzelmeiben, hanem tényleg a konstruktív felnőtt, aki felnőttként áll a dolgokhoz. És azt mondja Erik Berne, hogy nagyon gyakran előfordul az, hogy nem egyenrangú kapcsolatok, nem szimmetrikus kapcsolatokból kommunikálunk egymással, tehát felnőtt a felnőttel, hanem felnőtt gyerek, gyerek szülő, kommunikációk jönnek létre. Mondok ilyen nagyon-nagyon egyszerű példákat. Oda szól mondjuk a nő a férfinek, hogy vidd le a szemetet. Viszem. Anya, fia.
milyen a felnőtt kommunikáció, tehát ez egy szülő-gyerek kommunikáció volt, milyen a felnőtt-felnőtt, légy szíves, vidd már le a szemetet, mert megcsinálom most pont a vacsit, és már nem tudom a krumplihéjat mibe rakni. Mindjárt, drágám, előbb elküldöm a faxot. Tehát a felnőttek egyenrangú kommunikációja. A másik, ugye már említettem az előbb, amikor a beszédet nem arra használjuk fel, hogy valóban konkrétan tényeket közöljünk vele, hova tetted Klárika azt a papírt, amire az van írva. Jaj, megvan. Hú, ez kemény volt. No. Hanem vannak olyan kommunikációink, amik valójában egymás szagolgatása, kóstolgatása, bemérése, megérintése, ezt úgy hívja az Erik Berne, hogy simogatás, vagy rituálé, mindjárt mutatok egyet. Ez egy olyan, két olyan ember között történő beszélgetés, vagy dialogizálás, kommunikáció, akik nem túl közeli ismerősek, de szimpatikusak egymásnak. Üdv. Azt jelenti, hogy hello, jó reggelt. Üdv. Hello, jó reggelt. Meleg az van, mi? Azt jelenti, hogy hogy vagy? De milyen? Bár úgy néz ki, hogy esni fog. Jól. Te hogy vagy? Hát akkor vigyázz magadra. Rendben. Azt jelenti. Majd látjuk egymást. Viszlát, viszlát. Ez egy kiegészítő, nem egy keresztezett tranzakció volt. A lényeg az, hogy ha valójában belemegy abba, hogy megkérdez őszintén, hogy hogy vagy, akkor ez 15 percébe kerül, még elmondja, hogy hogy van. Egyrészt arra most itt nincs idő, másrészt megérzik azt, hogy majd valamikor el fog jönni talán, hogy tényleg megkérdezzem, hogy hogy vagy, most pedig csak úgy melengetjük egymást. Ezt úgy hívják, hogy 8 simogatásos rituálé a tranzakcióanalízisben, mert hogy 8-szor ment oda-vissza dialógus. És nem a szavak tartalma volt a lényeg, hogy most esni fog vagy nem, hanem hogy mit élsz meg általa, hogy közelebb kerültél ahhoz a másikhoz. Ez most pont nem egy játszma példa volt, mert nem a keresztezett, amiről beszéltem az előbb, hogy gyerek vagy szülő, vagy felnőtt vagy gyerek, vagy felnőtt vagy szülő, ezek a keresztezettek, ez egy egyenrangú kommunikáció volt. A napokban, egész konkrétan 2.-25-én jelent meg az index.hu tudomány rovatában egy érdekes cikk, az a címe, hogy ezért beszélnek többet a nők a férfiaknál. Most találták meg, tehát ez nagyon-nagyon friss, a nők agyában a FOXP2 nevű nyelvért felelős fehérjét. Ez a fehérje az agyunkban az, ami a nyelvért felelős, és nekünk sokkal, de sokkal több van. De végül is más szempontból már az előbb az agyi különbségek is ezt írták alá. No, összegyűjtöttem a végére eszenciálisan azt, hogy nagyon lerövidítve mindazt, amiről már beszéltem, hogy mi a különbség a férfi és a nő, elsősorban verbális kommunikációs jellemzői között. A férfi tényeket közöl, ügyet intéz, tájékozódik. Gondolkodása közlései lényegre törőek, megoldásorientáltak. A lényegre azt idézőjelbe tettem, mert azt mondtam, hogy egyiknek ez a lényeg, másiknak az. A nő a beszéd segítségével teremt és ápol kapcsolatokat, a beszéd által kötődik. A nő több oldalról járja körül a témát, holisztikus. A férfi általában pontosan tudja, mi az, amit közölni akar, szerinte a nő gyakran locsok fecseg, mikor térsz már rá a lényegre, ugye? Számára a lényeg, tények, feladat, eredmény, megoldás. A nő számára a tények, események és a mögöttük levő érzelmi tartalom, motiváció és a folyamat, ami a megoldáshoz eljuttat és ami igazán érdekli. Nagyon érdekes tudni, hogy a nők többet látnak, hallanak, érzékelnek, ezek szintén ilyen felmérések alapján derültek ki, többet észlelnek, intenzívebb a nők észlelése, hát nyilván eleve a holisztikus agyi struktúra miatt, ezért többet is szeretnének közölni a másikkal. Tehát ez is a több beszédnek sok az aljához tartozik. Nyelvészek is vizsgálták a nemek kommunikációs jellemzőit, és a férfinél természetesen a főnév jóval több, mint a nőnél.
A nőknél pedig az ige és a melléknév az, amiből sokkal, de sokkal több van. A férfiak bizonyos szempontból közvetlen módon kommunikálnak, és szó szerint értik, amit mondanak neki. A nő a mimikájával, a taglejtésével, az egész testével kommunikál, és bele-bele szól, és együttérzően, és sokkal jobban használja az arcát és a testét is a kommunikációban. Arról beszéltem, ugye a férfi szereti a szavakat pontosan definiálni, a nő, ha indulatos, akkor nem ragaszkodik a szavak pontos jelentéséhez, mert nem az a lényeg szó szerint, ugye? A férfi többnyire csak akkor mondja el a problémáját egy barátjának, ha tanácsot vár el tőle. Egyedül szereti megoldani a problémáját. A nő, ha valami gondja van, azonnal szavakban önti. A nőnek kell az, hogy meg tudja beszélni a másikkal. És sokszor nem azért, mert tanácsot kér tőle, hanem azért, hogy babusgatást, simogatást és együttérzést éljen meg a másik által. A férfiak általában meghatározott céllal jönnek össze, tehát amikor a férfiak összejönnek, akkor tudják azt, hogy most horgászunk, most nem tudom, kártyázunk, vagy meccset nézünk, és közben beszélgetnek. A nők a beszélgetésért jönnek össze. Az, hogy mellette, mit tudom én, kanasztázunk egyet, ha úgy adódik, vagy akármi, lényegtelen. A beszélgetésért jövünk össze. A férfi, ha ideges, feszült, stresszes, azt állapították meg az ezzel foglalkozó szakértők, hogy szeret egyedül lenni, tehát egyedül akarja végig gondolni, megoldani, és ha hirtelen idegességében kijön belőle valami, akkor hirtelen cselekszik. A nő, ha stresszes, feszült, akkor ő meg akarja osztani, és ha idegességében hirtelen valami kijön, akkor inkább locsog. A férfi inkább cselekszik ilyenkor, a nő pedig inkább beszél ilyenkor. No, ezek így lezárandó, rövidítendő, összefoglalandó, és a legeslegvége ennek az előadásnak, hogy miért érdemes megértenünk egymást, és mi segíti a sikeres kommunikációt. Az, hogy miért érdemes egymást megértenünk, teljesen egyértelmű, hogy vagy egy egymást megértő, szimmetrikus kapcsolatban működünk, vagy játszmázunk, ami viszont minden esetben előbb-utóbb energiavesztéshez, illetve a kapcsolat tönkremeneteléhez, vagy esetleg egy szadomazó kapcsolathoz vezet. Tehát ki kell csomagolnunk egymás mondatait és gondolatait, mert valójában a nyelv az az érzéseinknek, a gondolatainknak a becsomagolása. Ezt akkor tudjuk legjobban, vagy nagyon direktben akkor szembesülünk, amikor egyik nyelvről fordítunk egy másik nyelvre. Biztos tapasztaltátok, akár még egy ilyen egyszerű esetben is, hogy magyarról angolra, hogy aha, ő ezt akarja ezzel mondani, teljesen más szavakkal, de hogy tudod, egy jó műfordító, óriási dolog, hogy tudja kibontani abból a nyelvből az üzenetet, és becsomagolni egy másik nyelvbe azt az üzenetet. Mi is valójában így bontjuk ki, és csomagoljuk ki egymást, aminek egy nagyon szerény része a nyelv és a verbális kommunikáció, icipici töredéke. Baromira lehet érezni azt, hogy mi van a mélyben. Most ilyen rossz komikaként csak egy példát mutatok. Milyen csinos vagy, drágám, de jól áll rajtad ez az új ruha. Hát kommunikációban azt mondta, de nem ezt sugározta ki. Szóval, hogy a mélyből úgyis minden kiderül, nem lehet becsapni egymást, magunkat. Magunkat, az be lehet, meg rövid időre talán másokat is. No, tehát ott tartottam, hogy miért érdemes egymást megértenünk, azért, mert így jobbna, nem bonyolítom most már tovább, egyszerűen férfiasan. Ez jobbna, nem jobb, hát nem jobb, ha értjük egymást, hát de jobbna. Ennyi. Egy nagyon, nagyon izgalmas hozzáállás, amit ez a dr. Warren Farrell, amerikai pszichológus, aki egyébként John Lennonnak volt a lelki trénere, és jelenleg a nők nemzeti szervezetének az egyedüli férfi tagja New Yorkban. És egy nagyon, nagyon izgalmas hozzáállást közvetít. Azt mondja, hogy azt tanítja a kommunikációs workshopjain, hogy próbáld meg a kritizálást úgy értelmezni,
hogy szeretnek. Érezd magad szeretve, ahelyett, hogy kritizálva éreznéd magad. Ugyanis, kit mersz te igazán zsigerből bántani? Hát kivel tudsz a legőszintébb lenni? Kivel vagy a legszenyább? Adott esetben, aki a legközelebb áll hozzád. Annak tudsz olyanokat belemondani az arcába, hogy magad is megbánod. Mert olyan közel érzed magadhoz, hogy még ezt is megengeded, hogy ez kijöjjön belőled egy ilyen érzelmi kisülés formájában. És igen, mi nők hajlamosabbak vagyunk a hisztire, de ez természetesen miatt a holisztikus érzelem, beszéd, mindent érzékelő, hogy vannak ilyen kisülések, olyannyira, hogy a dr. Vladimir Komin, aki a transzpersonális pszichológiai intézetnek az igazgatója, ő azt tanította, hogy szerinte napi 2-3 hiszti a normális, kicsi hiszti, nem az a durva ilyen tanyér a falhoz, hanem az a kis kisüléses. Annyi a normális, az a női, az úgy velejárója a létnek. Tehát az ilyenkor jövő kritizálásokat is érdemes szeretetnyelvé fordítani. Mert veled engedi meg magából kijönni ezt a mindenfélét. Veled, mert olyan bizalom van irántad. Tehát ő azt mondja a Warren Farrell, hogy a régi félelem, hogy a partnered talán azért kritizál, mert nem vagy elég jó, vagy mert el akar hagyni, az már a múlté. Ez egy régi iskola, ezt felejtsd el. Örülj neki, hogy kritizál. Hoho, hát az azt jelenti, hogy ilyen közel érez magához. És amikor elkezd kritizálni, és itt jön egy konkrét, nagyon jó pofa technika, nekem ez nagyon bejön. Tehát jön a csajod vagy a pasid, és elkezd osztani. Elkezdi elmondani azt, hogy figyelj, oly mértékben önző vagy ebben a kapcsolatban, hogy nem veszed észre az, hogy állandóan minden körülötted forog, minden hét és hozzád alkalmaz, és nézd meg a háztartásba, és tolod. Mit csinál ilyenkor a másik? Hallgat, és minél jobban próbáld megjegyezni minden szavát a másiknak, hogy mi az, amit rólad mond. Oké, nem teregetek ki soha, rendszeresen ledobom. Hiába kérte 65-ször, hogy a WC ülőkét ne húgyozzam le, vagy legalábbis hajtsam, akkor mégis megcsinálom. Jó, mindent megjegyezel, amit mond a másik. Majd, amikor lenyugodott és jól kimondta magából mindezt, amit akart, akkor indulatok nélkül szépen, nem a saját dolgaidat hozzátéve, hanem amit hallottál, minél pontosabban a memória gyakorlat, visszamondod neki. Igen, drágám, én soha nem figyelek rád. Igen, drágám, minden körülöttem forog, egy önző disznó vagyok. Igen, és nem tanultam meg 3 év alatt azt, hogy a koszos zoknimat ne dobjam el a nappaliba. Igen, drágám, és erre mi történik? Azt mondja a pszichiáter, pszichológus férfi, hogy felolvad a jég, és azonnal bevarázsolódik az intimitás, mert azt érzi a nő, hogy figyelt rám. Tényleg figyelt rám. Ez tényleg figyelt rám. Ha, fontos vagyok neki. Azért figyelt rám. Tehát nem ego, nem játszma lesz, nem egózni akar, hanem azonnal megértés. A másik megértése. Ha belegondolunk abba, hogy mit mond János Pál a szeretetről, Pál János Pál, adjuk már ezt a pápa mizériát, Pál apostol. Ó, Istenem, hol jár az eszem, csak a csengőt figyelem. Na, tehát Pál apostol. Mindegy, Pál, meg ilyen vallás ízé. A lényeg, amit mond, nem az a fontos, hogy ki, hogy mit. A szeretet mindent eltűr, mindent elvisel, mindent remél, és soha el nem fogy. Hát azért ez elég kemény. De ha szeretsz valakit, akkor képes vagy arra, hogy visszavonod az egódat, ha ez főleg fiúk, férfiak, természetesen nem a jelenlevők, hanem úgy a többiek, de élvényes. Hogy igen, amikor elkezd szidni, akkor nem felugrott. Igen, nem miért mondasz ilyen hülyeséget, hogy soha nem figyelek rád. Hanem, oké, igen, drágám, soha nem figyelek rád. Próbáljátok ki, ha ilyen adódna. Próba szerencse.
még néhány gondolat ahhoz, hogy miért érdemes megértenünk egymást, és mi az, ami segíti a sikeres kommunikációt. Nem tudom, hallottatok-e már a Franklin Covey, a Kiemelkedően sikeres emberek 7 szokása című könyvéről, trendjéről, munkásságáról. A világ 100 legsikeresebb cégének több mint a 90%-a Franklin Covey módszerrel dolgozik. Nem mesélem ezt a 7 szokást, mert ez egy külön előadás lehetne, hanem az egyiket, hogy az lesz sikeres akár az üzleti életben, akár a kapcsolatokban, akinek a kommunikációs stratégiája az, hogy először érts, aztán értes. Tehát egyébként ez is egy, ha már a yin-yangról beszéltük, egy yin-típusú hozzáállás, mert ugye a yang, a maszkulin, a mintát a petesejt spermiumról vegyétek, tehát a pszichodinamikát, a mozgási mintát, ugye a petesejt, amelyik a statikus, a befogad, a spermium, amelyik a dinamikus, amelyik megy, amelyik dönt, amelyik oda megy, amelyik küzd, amelyik harcol, és a küzdés oda megy, és a tárgyaláson is azt mondja, na figyelj, ezt akarom, ez legyen, ez a fasza, jó? A yin pedig azt mondja, nem, hallgass meg a másikat, mert mindenki tud valamit, amit te nem, legyél alázattal, gazdagodj a másik által, értsd meg őt, fogadd be őt, és aztán vezesd elő a tiédet. És amikor ő megtapasztalta azt, hogy te megadtad a figyelmet, akkor ő is meg fogja jobban neked adni, és együtt jöhet létre egy szinergia. Igen, csak arra gondoltam, hogy és mi van akkor, a csupa ilyen ember ül a térben, és mindenki várja, hogy ki lesz az első. Ugye? Mondjad csak. Nem, kezdjed te nyugodtan. Csak utána. Azért kell az a yang, hogy ne kellene, abszolútli. Hát, néhány közhelyet is beraktam a végére, ugye. Játékosság, humor, közös cél, közös normák, dicséret, empátia, és még egy, nincs verseny. Szerintem ez nagyon fontos, hogy oké, az élet rengeteg pressziót rak ránk, és állandóan be kell bizonyítanunk, és méricskélve vagyunk, de ez mind-mind a felszín, hogy valahol szerintem nagyon mélyen nincs verseny. A férfiak belefáradtak a győzni akarásba, a nők igazából nem ebben szeretnének győzni, hogy méricskélés és teljesítmény, egészen más. Például orgazmus világbajnokságon. Gyöngyike, térjünk vissza a témához. Szóval ez az állandó versengés, ez nagyon megnyomorítja az együttlétet és a kommunikációt. És hogy van egy olyan mélység, ebbe kezdtem bele, ahol nincs se jó, se rossz, se verseny. Csak a tapasztalás. Úgyhogy azzal zárnám, hogy intim, minél több intim kontroll és játszma nélküli kommunikációban legyen részetek, minél inkább meg tudjátok érteni azt, amit a másik becsomagol, és minél inkább úgy tudjátok kicsomagolni, hogy lélektől lélekig levő valódi kapcsolatok szülessenek. Férfiak, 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 nők, férfi lehetőségek, nő lehetőségek, transzveszteták, transzexuálisak, kiket hagytam még ki, szóval mindenki között. Úgyhogy én ennyit gondoltam, és köszönöm szépen.